Sare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Ei Nam gaye Gorachand, Madhur Sare. Ei Nam gaye Gorachand, Madhur Sare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Yamuna Tira Vanachari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Janavallabha Girivaradhari Gopi Janavallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Janavallabha Girivaradhari Gopi Janavallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jayo Radha Madhava Kunja Bihari Jayo Radha Madhava
Kunda Bihari. Shri Radhe Shyam Sundar ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Nitai Gaur Premanande. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Hare Krishna, dear devotees. So today we will read Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 9. It will be the 5th verse. Hare Krishna, kedves bakták! Ma a Srimad Bhagavatamból fogunk olvasni a 7-ének 9. fejezetéből, és az 5-ös vers következik. I will read the verse and then I will read the translation and the purport. Swapadamule patitam tam arbakam vilokya deva kripaya paripluta utapaya tachinshi adadhat karma bhujam kalahi vitrasta diyam kritabhyam. When Lord Nṛsimha saw the small boy Prahlad Maharaj prostrated at the soles of his lotus feet, he became most ecstatic in affection towards his devotee. Rising Prahlada, the Lord placed his lotus hand upon the boy's head, because his hand is always ready to create fearlessness in all of his devotees. Amikor az Úr Nṛsimha látta, hogy a kisfiú Prahlad Maharaj arccal a földre borulva fekszik lótuszlábának talpai előtt, baktája iránti szeretetében nagy extázis ragadta el. Felemelte Prahládát, és a fejére tette lótuszkezét, mely mindig kész eloszlatni a félelmet minden baktájában. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. The necessities of the material world are four: ahara, nidra, bhaya, and maithuna, eating, sleeping, defending, and mating. Az anyagi világban az élőlénynek 4 dologra van szüksége: áhára, nidra, baja és maithuna, evés, alvás, védekezés és párzás. In this material world, everyone is in fearful consciousness, sada samudvignadhyam. Ebben az anyagi világban mindenkinek a tudatát rettegés tölti meg, sada samudvignadhyam. And the only means to make everyone fearless is Krishna consciousness. A félelem eloszlatásának egyetlen módja mindenki számára a Krishna tudat. When Lord Nṛsimha appeared, all the devotees became fearless. Amikor az Úr Nṛsimha megjelent, minden bakta félelme szerte fosztott. The devotees' hope of becoming fearless is to chant the holy name of Lord Nṛsimha. A bakták abban bizakodnak, hogy le tudják küzdeni félelmüket, ha az Úr Nṛsimha szent nevét éneklik. Yato yato yamitato Nṛsimha. Wherever we go, we must always think of Lord Nṛsimha. Yato yato yamitato Nṛsimha. Bárhová megyünk, mindig az Úr Nṛsimha kell gondolnunk. Thus, there will be no fear for the devotee of the Lord. Az Úr baktáját így nem keríti hatalmába a félelem. Oma Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurun Militamina Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadameham Dadati Svapadantikam Vanchakalpatarubhischa Kripa Sindhubhaivacha Patitanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Tadalaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha.
So, dear devotees, first of all, I would like to express my gratitude for the opportunity to serve all of you today, and I invoke your blessings. Először is, kedves bakták, szeretném kifejezni a hálámat azért, hogy ilyen módon szolgálhatlak ma titeket, és kérem az áldásaitokat. I'm sorry for my thick accent and for my small English vocabulary. I'm not used to give classes in English. Sajnálom, hogy ilyen szegényes a szókincsem is, hogy angolból, és hogy ilyen komoly akcentusom van, de nem vagyok hozzászokva, hogy angolul tartsak leckéket. Usually it's a nightmare for the translators to understand what I'm saying, but Általában egy rémálom a fordítók számára, hogyha angolul beszélek. I'll try my best anyway. So in his purport, Srila Prabhupada is making a very important statement. Srila Prabhupada egy nagyon fontos kijelentést tesz a magyarázatában. He's saying that in this material world, everyone is in the fearful consciousness. Azt mondja, hogy itt az anyagi világban mindenki egy félelemmel teli helyzetben van. Sada samudvigna dhyam. Dhyam means intelligence or consciousness. Sada means always. And samudvigna means always fearful, in anxiety. A sama az azt jelenti, hogy mindig, a diya pedig intelligenciát, tudatot jelent, és ez a samudvigna dhyam, ez pedig azt jelenti, hogy mindig félelemmel teli. And Srila Prabhupada is concluding very interestingly his purport. He is saying that the only means to make everybody fearless is Krishna consciousness, which is opposite of fearful consciousness. És Srila Prabhupada nagyon érdekes kijelentést tesz itt a magyarázatnak a végén. Azt mondja, hogy az egyetlen mód, ahogy le lehet győzni a félelmet, az a Krishna tudat, és ez az ellentéte a félelemmel teli tudatnak. Actually, fear and anxiety is the most prominent emotion that we are feeling in the material world. Az anyagi világban a félelem és az aggodalom az a két legkiemelkedőbb érzelem, amit mindenki érez. Even animals, all the times, they're always fearful. They're looking in different sides. They're always on guard because something may happen. Az állatok is egy ilyen félelemmel teli tudatban vannak, mindig néznek ide-oda, mert azon aggódnak, hogy valami történni fog velük. And Shastras offer us different reasons for fear, external reasons and internal reasons for fear. És a sászterek úgy magyarázzák, hogy belső és külső okai is vannak ennek a félelemnek. Fear is always surrounded by different other feelings and emotions like anxieties, stress. These are all brothers and sisters of fear. A félelmet mindig másfajta érzelmek is kísérik, például az aggodalom és a stressz, ezek az ő kis testvérei. And moroseness, also depression, this is also just a consequence of constant fear and anxiety in the material world. És a depresszió és ez a rossz hangulat, a levertség, az is mind a félelemnek az eredményei itt az anyagi világban. If we will analyze what is the root cause of the fear, we will see there is only one word. The word is change. És hogyha meg akarjuk vizsgálni, hogy mi a gyökere ennek a félelemnek, akkor egy szót fogunk találni, az pedig a változás. And we know Bhagavad Gita, Krishna is saying, Dukhalayam Ashashvatam. He is saying, welcome to material world. This material world is full of miseries, and Ashashvatam means that it is temporary, it is changing, constantly changing, everything is changing. És a Bhagavad Gitában is azt mondja Krishna, hogy ez az anyagi világ, ez Dukhalayam Ashashvatam, tele van félelemmel, és semmi sem állandó, szóval mindig minden változik. There was a Greek philosopher by the name Cratylus. There was a Greek philosopher by the name Cratylus. Volt egy ilyen görög filozófus, Cratylus. Don't chant his name. De az ő nevét azt ne énekeljétek. But he kind of like, he understood this idea. And all the time when somebody was coming to him with a question, he said, there's no reason to answer this question because when the time passed, during the time that you're putting the question, formulating the questions, already the situation changed. No reason to answer because everything is changing.
És ő megértette ezt a problémát, és hogyha valaki ment hozzá egy kérdéssel, akkor azt mondta neki, hogy nincs értelme megválaszolni ezt a kérdést, mert mire már feltetted ezt a kérdést, és megválaszolnám, addigra már minden megváltozott. And this word change, actually, if we'll compress the whole Bhagavad Gita from one point of view, not from the absolute point of view, but from one point of view, we can condense it again also only to the one word, and the word is fear of change, because this is what Arjuna has to deal. És az egész Bhagavad Gita igazából lényegében erről szól, erről az egy dologról, hogy a félelem a változástól, és Arjunának ezzel kell szembenéznie. Everything was fine. They had a kingdom with his brothers, everything was fine, and then suddenly everything changed. Mert minden rendben volt, ugye ott volt nekik a királyság, ott voltak együtt a rokonaikkal, és hirtelen minden készült arra, hogy egy nagy változás készült. Arjuna is trying to deal with change, Arjuna is trying to deal with fear and anxiety, uncertainty. He doesn't understand what's happening. És Arjuna próbálja feldolgozni ezt a félelmet, próbál megbirkózni ezzel a változással, ezzel a bizonytalansággal. And Krishna is explaining in the 18 chapters, he's explaining how to deal with fear. És Krishna pedig 18 fejezeten keresztül magyarázza neki, hogy hogy kell bánni ezzel a félelemmel. Interesting, when Sanatana Goswami was in jail, Srila Rupa Goswami wrote him a cryptic note. Amikor Sanatana Goswami börtönben volt, akkor Rupa Goswami írt neki egy ilyen nagyon híres üzenetet. Because of course the guards, they were checking all the emails that were sent at that time. És ez egy ilyen rejtjeles üzenet volt, mert az őrök mindig ellenőrizték az üzeneteket, amik bementek a börtönbe. Therefore, Rupa Goswami sometimes he was using this cryptic language. És akkor Rupa Goswami egy ilyen rejtett üzenetet küldött. And also many times different saints, they're using this cryptic language. És néha a szentek is ilyen úgy fogalmazzák meg a mondandójukat, hogy ezt mások ne értsék. Guhya Bhashya it is called. Guhya means secret, Bhashya means language. Egy ilyen titkos nyelv, Guhya Bhashya. And Rupa Goswami, he said that where has Ayodhya or Raghupati gone? És Rupa Goswami azt mondta, hogy hova eltűnt Ayodhya és hova ment Raghupati. Where has the Mathura and Krishna gone? Hova ment Krishna és Mathura? When you are in anxiety, keep the mind calm. Amikor aggodalomban vagy, akkor tartsd nyugodtan az elmédet. So in other words, Srila Rupa Goswami tried to console his brother, and he said that in the material world, if not maintained, even the holy dharmas are changing. They are devastated. They are disappearing. És Rupa Goswami így meg akarta vigasztalni a bátyját, és mondta neki, hogy itt ebben az anyagi világban minden változik, még a szentdámok is változnak, hogyha nem tartják fenn őket. So from the time immemorial, the Vedas and the Rishis, the word Rishi means seer, they saw that everything is temporary and everything is changeable, ashashvatam. Időtlen idők óta a rishik, akik látók, ők látták, hogy ebben a világban minden változik, semmi sem állandó. And Srimad Bhagavatam, very interestingly, the second canto, the fourth chapter, second verse, is describing the 8 main areas of life which for sure will change. És a Srimad Bhagavatam második énekében, a 4. fejezetben le van írva, hogy mi az a 4 terület az életben, ami biztos, hogy mindig változni fog. And especially because of those changes, we are feeling always fear and anxieties. És hogy mi emiatt érezzük mindig ezt a félelmet és ezt az aggodalmat, ezek miatt a változások miatt. I'm sure there are many more items, but Srimad Bhagavatam kind of like extracted 8 main things that creates fear and anxieties in our minds and consciousness. Biztos, hogy van nagyon sok dolog, de a Srimad Bhagavatam 8 olyan dolgot emel ki, amik állandó aggodalmat okoznak a tudatnak és az elmének. And the first item is Atma. Atma means the body in this context. Az első dolog, amit mond, az átma, és ez ebben a kontextusban a testet jelenti. All of us, we are trying to maintain our bodies. Mindannyian próbáljuk fenntartani a testünket.
let's say it correctly, till 20-25 years, you don't try to maintain your body. Olyan 20-25 éves korunkig nem próbáljuk meg fenntartani a testünket. After 25 years, you start to know where is your liver, where is your heart, kidneys, and things that you are not aware about. 25 éves kor után kezdjük felfedezni, hogy hol van a májunk, a vesénk, a szívünk, amiről eddig még nem voltunk tudatosak. Today, when Namaruchi Prabhu was leading the kirtan, I felt, where is my back? Amikor Namaruchi Prabhu tartotta a kirtant, akkor én a hátamat éreztem. And I was thinking, when I was young, I could dance. És azon gondolkoztam, hogy amikor fiatal voltam, akkor még tudtam táncolni. The mind always is trying to find some excuse not to dance. Hát az elme mindig próbál valamilyen kifogást találni, hogy miért ne táncoljunk. So, but after 30 years, there 40 years, we become more wiser and we start to think, yes, we have to maintain our bodies. 30-40 éves korunkra már kicsit bölcsebbek leszünk, és rájövünk, hogy igen, fenn kell tartani a testünket. We have to eat less, we have to be very attentive what we are eating. Kevesebbet kell lennünk, és nagyon oda kell figyelnünk arra, hogy mit teszünk. We have to do exercises. És el kell kezdeni a testmozgást is. And invest a lot of time and energy in our bodies. És sok időt és energiát kell a testbe belefektetni. And in spite of that, és mindezek ellenére, our belly is still growing. mindezek ellenére nő a hasunk. In spite of that, we are losing our hairs. Kihullik a hajunk. More than that, our hairs are growing from the ears and from the nose. Sőt, What's happening? Fülünkből és az orrunkból is elkezd szőrnőni. Mi történik? Our teeth are falling. És elkezd kihullani a fogunk. This is my body. You have to surrender to me. You have to follow me. The body is saying, hello, ciao. Ez az én testem, neked, te az én testem vagy nekem, engem kell követni, de a test meg valami más gondol. Any disorder in the body is creating some fear and anxiety. A lot of fear and anxiety, actually. És amikor történnek ezek a dolgok a testtel, akkor az nagyon sok aggodalmat és félelmet okoz. Especially if some serious disease is appearing in the body, or the prospect of a disease, we really become fearful and in anxiety. És akkor különösen félünk és aggódunk, hogyha valamilyen komolyabb betegség köszönt be, vagy pedig arra van kilátás. The second item that causes fears and anxiety, according to that verse of Srimad Bhagavatam, is called in Sanskrit, is called Jaya. Jaya means wife. És a második dolog, ami a versben meg van fogalmazva, hogy aggodalmat okoz, az a feleség. Etymologically, Jaya means glory. Jaya az azt jelenti nyelvtanilag, hogy dicsőség. The wife is the glory of a husband. A feleség a férnek a dicsősége. And vice versa. És fordítva is igaz. So, but anyway, Jaya means life partner. Jaya az azt jelenti, hogy aki a partnered az életed során. And those who are married, then we know how much energy and how much attention we have to invest in this special relationship that we have. És akik házasok, ők tudják, hogy mekkora energiát és időt kell belefektetni ebbe a különleges kapcsolatba. There is no relationship without investment of energy and time. És nincs olyan kapcsolat, amiben ne kellene energiát és időt belefektetni. Sometimes devotees are saying, I am lonely, I don't have friends. Néha azt mondják a bakták, hogy olyan magányos vagyok, nincsenek barátaim. But don't expect friends, you have to be a friend. De ne vágyj arra, hogy neked barátaid legyenek, hanem legyél te másoknak a barátja. You have to invest a lot of your energy, time, your heart in any relationship if you want a constant relationship. Nagyon sok időt és energiát, a szívedet bele kell rakni abba, hogyha állandó kapcsolatokat akarsz. And depending on how we are able to develop and manage that relationship, we'll feel either És attól függően, hogy tudjuk menedzselni ezeket a kapcsolatokat, akkor különbözőképpen érezhetünk. hope and happiness, Vagy reményteliek és boldogok leszünk. or hopelessness and anxieties. Vagy pedig reményvesztettek és aggodalmaskodók. And even if you are smart and we were able to maintain our relationship in a nice way, dharmic way with our wife or our husband during the life,
Hogyha okosak vagyunk, és tudunk egy megfelelő kapcsolatot fenntartani, egy ilyen dharmikus kapcsolatot a férjünkkel vagy a feleségünkkel, still Srimad Bhagavatam is calling their bodies as asat stanishu, which means they're fallible soldiers. de még így is a Srimad Bhagavatam azt mondja, hogy a test az asat stanishu, ilyen eleső katona. At some point we will lose this relationship. Ami azt jelenti, hogy egy ponton el fogjuk veszíteni ezeket a And kapcsolatokat. this is creating fear and anxiety. What will I do alone when she will go or when he will go? És ez aggodalmat okoz, hogy mi lesz velem, hogyha ő eltávozik majd. Then Bhagavatam describes the third item which creates anxiety are our kids, children. És Bhagavatam azt mondja, hogy a harmadik dolog, ami aggodalmat okoz, az a gyerekek. Every parent knows how much anxiety and fears they have regarding their kids. És minden szülő tudja, hogy mennyi aggodalmat és félelmet okoznak a gyerekek. When kids don't do well at school, Amikor a gyerekek nem teljesítenek jól az iskolában, then later on when they don't do proper choices according to our understanding what means proper choices. vagy később, amikor nem a megfelelő döntéseket hozzák, persze, amiről mi gondoljuk azt, hogy nem a megfelelő döntések. When they have problems with their life partners, Amikor nekik vannak problémáik az ő partnereikkel, this is creating a great anxiety and fears for parents. ez a szülőknek nagy félelmet és aggodalmat okoz. We could elaborate a lot about every item, but time is, is short, therefore I'll just touch them. So the first is agara, means our house. Nagyon sokat lehetne beszélni mindegyik ilyen dologról, de mivel rövid az idő, ezért röviden fogok beszélni. A negyedik dolog az az agara, a ház. I remember when I just joined Krishna consciousness and I was a brahmachari and we were traveling from here to there and no any anxieties about where you live, where you stay. Amikor csatlakoztam a Krishna tudathoz, akkor brahmacharik voltunk, és utaztunk egyik helyről a másikra, és nem kellett amiatt aggódni, hogy hol lakunk. And I remember once I was asking a senior devotees that we'll go to that temple in a few days and where we'll stay there. És egyszer volt, hogy utaztunk valahova, és megkérdeztem az ottani baktákat, hogy ha odaérünk, akkor hol fogunk lakni. He looked at me and he said, in the body, what's the problem? És akkor rám nézett, és azt mondta, hogy hát ugyanúgy a testedben fogsz lenni. Your body is your house, what's the problem? Hogy a te tested az a te lakhelyed, most mit aggódsz emiatt? Of course, when you're married, you cannot give this answer to your wife. Persze ezt a választ a feleségednek nem tudod mondani. So you have to have a proper house with a proper kitchen. Azért, mert egy megfelelő háznak kell lenni, megfelelő konyhával, hogyha a I never feleséged knew that utazik. there are such things as a proper fridge. És megfelelő hűtőnek kell lenni a The házban. fridge is just a fridge. What's the problem? No, it should be proper. De nem csak egy egyszerű hűtőnek kell lenni, hanem egy megfelelő Every hűtőnek. chair in the house, it should be proper chair, not just a chair, but a proper chair. És nem csak székeknek kell lenni a házban, hanem megfelelő székeknek. So then you have to maintain the house. It's always something the wife usually is saying that it just broke by accident, by itself. És mindent fönn kell tartani a házban. Ugye a feleségek mindig azt szokták mondani, hogy hát csak véletlenül eltört. And you have to repair all these things that has broken by itself. És hogy meg kell mindent javítani, ami csak úgy magától tört el. So everybody knows who has house or even an apartment, you have to invest a lot of time and anxiety to maintain the house. És mindenki Always tudja, something is breaking. és mindenki tudja, akinek van háza, vagy akár csak egy lakása, hogy mindig valami eltörik, és mindig nagy időt és energiát kell belefektetni a fenntartásába. Then the fifth item is called pashu. És az ötödik dolog az a pashu. Pashu means three things. Ez 3 dolgot jelent. Pashu means animals, household animals, Ez a házi állatokat jelenti. such as horses, elephants, cows, and goats. Például a lovakat, az elefántokat, a kecskéket. Then it may means pet dogs or pet cats. Jelentheti a kutyákat és a macskákat is. You have to feed them, you have to comb them.
Meg kell fésülni őket, etetni kell őket. Of course, devotees try to not have dogs and cats in their houses. Persze a bakták nagyon próbálják, hogy ne legyen se kutyájuk, se macskájuk. Anyway, it's a whole discussion. But they also requires a lot of money, investment, and when they die, you really are broken-hearted. És beléjük is nagyon sok energiát, időt és pénzt kell fektetni, és hogyha meghalnak, akkor összetörik a szívünk. And Pasho even refers to the vehicle. To? Vehicle, our cars. És a közlekedési eszközökre is utal ez a pású, például az autóra. Or personal yachts, for example. Vagy például a jachtokra. Or helicopters. Vagy a helikopterekre. It depends. Attól függ. So we know maybe we don't have helicopters or yachts, but those who have cars, you know how much time you have to invest to maintain your car. Lehet, hogy nincsen helikopterünk vagy jachtunk, de akinek van autója, tudja, hogy mennyi időbe telik a fenntartása. When you are just buying a car, egy évben csak megveszed az autót, it's smaranam, constant smaranam. Akkor állandóan ebben a smaranamban vagy. You are just trying to find an excuse to go on to wash it. Akkor csak próbálsz egy kifogást találni, hogy mikor mehetsz el végre lemosni. When you are parking it, you are parking 10-12 times just to put it exactly, on the right spot, because you are a noble driver and you have to put it in the right place. És 10-12-szer próbálkozol beparkolni azért, hogy ez teljesen megfelelő legyen. The first scratch and you have a heart attack. És az első karcolásnál pedig szívrohamot kapsz. How much anxiety and fears about the car, where to park it, and how to pay the tax and things like that. Nagyon sok félelem és aggodalom van egy autóval, hova parkoljuk le, hogy fizetjük majd ki az adót. What's it called in English? It's benzene and gas and diesel. And you have to be attentive not to confuse them. És ugye vannak a benzines autók és a dízeles autók, és nagyon oda kell figyelni, hogy melyiket tankolod bele. Especially when you are changing the cars. Különösen akkor, hogyha váltottál autót. And Srila Prabhupada is writing in his purport, he is saying that previously, especially the kings were judging the bulls by how many cows, how many elephants they have. Régen a királyoknak arról méretett meg a gazdagságuk, hogy mennyi állatuk volt, how many horses, mennyi lovuk, mennyi tehenük. But Prabhupada is saying in modern civilization the horses and elephants have been replaced by cars. De a modern civilizációban azt mondja Srila Prabhupada, hogy ezeket az állatokat autókra cserélik le. If you have a nice, good, trendy car, you are a king on the road. Hogyha egy nagyon jó márkás autód van, akkor te az utak királya vagy. So any change, anything negative about your car or about household animals or pet dogs, pet cats is creating fears and anxieties. Szóval, ha valami történik a házi állatoddal, vagy pedig valamelyik járműveddel, akkor az nagyon sok félelmet és aggodalmat okoz. Then an interesting one, the sixth one, is called Dravina. Utána jön a hatodik, ez egy nagyon érdekes. It's called Dravina. Dravina means money or bank account. Ez a Dravina, ami azt jelenti, hogy pénz vagy bankszámla. I had a t-shirt when I was young. Volt egy pólóm, amikor fiatal voltam. No car. Nincs autóm. No money. Nincs pénzem. No wife. Nincs feleségem. No problems. Nincsenek problémáim. Things change since then. Azóta már változtak a dolgok. So, in Srimad Bhagavatam, there is a very nice verse in the 11th canto. Srimad Bhagavatamban van egy nagyon szép vers a 11. énekben. Arthasya sadhane siddhe utkarishe rakshane vyavaye. The verse say, in the yearning, sadhana. In the yearning. Yearning, accumulating. Hogyha valamit gyűjteni akarsz, az legyen a sadhana. So when we are accumulating something, it's called sadhana. Hogyha valamit gyűjtünk, azt úgy hívják, hogy sadhana. It can be money, it can be spiritual life, but it's called sadhana.
Ezt szadanának hívják, akár pénzt gyűjt az ember, akár lelki életet. So the verse is saying, in accumulating money, sadhana, Hogy ne gyűjts, azt mondja a vers, hogy ne gyűjts pénzt. in attainment, siddhi of money, Hogyha akarsz elérni szidhit, increasing protection, hogyha növelni akarod a védelmet, expenses, losses of money, akkor a pénz az el fog veszni. all men experience great labor, fear, anxiety, and delusion. Hogyha ezeket a dolgokat csinálja az ember, akkor abban nagyon sok erőfeszítést kell beletenni, és nagyon nagy félelmet fog tapasztalni. Money is the energy of Lakshmi Devi. A pénz az Lakshmi Devinek az energiája. In our Vaishnava tradition, we don't call money money, we say Lakshmi. How much Lakshmi you collected, how much Lakshmi you have. Mi a Vaishnava tradícióban nem pénznek hívjuk a pénzt, hanem Lakshmi Devinek, és úgy kérdezzük, hogy mennyi Lakshmit gyűjtöttél. And as we know in Shastras, Lakshmi is described as Chanchala. És a sásztrák úgy írják el Lakshmit, hogy ő Chanchala. And Chanchala means unsteady, flickering, inconstant. És a Chanchala az azt jelenti, hogy nem állandó, hanem mindig állandó mozgásban van. And Chanchala also means restless. És azt is jelenti, hogy nyugtalan. When you don't have money, you're not restless. No problem. Hogyha nincs pénzed, akkor nem vagy nyugtalan, mert nincs probléma. When you have money, you are restless because you have to think how to maintain, how to invest, how not to lose. De hogyha van pénzed, akkor egyfolytában nyugtalan vagy, mert azon gondolkozol, hogy fektess be, hogy ne veszítsd el ezt a pénzt. So as a result, everybody who is trying to maintain or to increase the money, he also becomes restless, fearful. És hogyha valaki egyfolytában ezzel foglalkozik, hogy hogyan tartsa fenn a pénzügyi helyzetét, akkor az félelmet fog szülni, és stresszt. Socrates said Szokratész azt mondta, that better to sleep on a straw mat bed and not be fearful than to sleep on a golden bed and just be in anxiety that somebody will steal your golden bed. Sokkal jobb egy szálmából készült fekhelyen aludni, és félelem nélkülinek lenni, mint egy aranyágyon aludni, és egyfolytában azon aggódni, hogy ki fogja ellopni az aranyágyadat. Then the seventh item that causes fears and anxiety is called in Sanskrit bandushu. És a hetedik dolog, ami félelmet vagy aggodalmat okoz, ez a bandushu. Bandushu means our friends, relatives and social cycle. Ez a szociális szféránk, a barátaink és a rokonaink. And we know a man is described like a social animal. Úgy írják le az embereket, hogy ők ilyen szociális állatok. We are looking for social acceptance, for respect, for prestige in society. Mert mi azt akarjuk, hogy elfogadjon minket a társadalom, legyen egy presztízsünk. And any situation that leads to social rejection puts us in anxiety and fear. És bármi olyan helyzet, ami miatt a társadalom elutasít minket, akkor amiatt is aggódunk, félelemben vagyunk. And psychologists, they are trying just to integrate people in society, to integrate them in some cycles, just not to make them to feel lonely. És a pszichológusok is ezt csinálják, hogy próbálják olyan a betegeiket olyan rétegekbe beolvasztani, hogy érezzék, hogy a társadalom tagjai, és ne érezzék ezt a félelmet. And then finally the eighth item that creates fears and anxiety in the material world, and according to Srimad Bhagavatam, is called rajya. És van ez a nyolcadik dolog, ami rajya. Rajya means kingdom or state. A rajya az államot vagy királyságot jelent. And it refers to our relationship with any authorities in the material world. És ez a kapcsolatunkat jelzi az autoritásokkal ebben a világban. Including our temple commander, our GBC, our temple president, beleértve a templom prezidentet, a templom commandert, a GBC-t. And we know that by our nature we are rebellious in the material world. We are rebellious. Hogy tudjuk, hogy nekünk ilyen lázadó természetünk van az anyagi világban. And any dealings with somebody superior above us is creating anxieties and fear.
Ezért, hogyha van egy feljebb valónk, akkor, és vele kell kapcsolatban lenni, akkor az félelmet vagy aggodalmat okoz. So Srila Prabhupada is calling this above eight items. He's saying that these are 8 paraphernalias of a conditioned soul. És Srila Prabhupada azt mondja, hogy ez a hozzátartozói a feltételekhez kötött lelkeknek, ez a 8 dolog. I looked in the dictionary to see what means paraphernalia, this word that we are often using in devotional Van ez service. a szó, ez a kellék, ez a paraphernalia, amit sokszor használunk, és megnéztem a szótárban, hogy ez mit jelent. Is defined like an object, article, equipment. És úgy írják le, hogy ez egy tárgy, egy eszköz. And anything you need to create any activities around your field of activities. És egy olyan dolog, amivel cselekvést hozol létre a cselekvési meződben. And if we remain in ignorance and we don't understand the temporary nature of this paraphernalia around us, definitely we become depressed in the material world. És hogyha nem értjük meg, hogy ezek a kellékek, ezek átmenetiek, akkor biztos, hogy depressziósak leszünk ebben az anyagi világban. So therefore the sages, Vedic sages, we have a very nice sutra in Yoga Sutra of Patanjali Muni. Van egy nagyon jó joga szutrája Patanjali Muninak. Sages are saying that be careful, don't be attached. A szentek azt mondják, hogy legyél óvatos és ne ragaszkodj semmihez. Because dukkham eva sarva vivekinaha, a viveki, or a person who has a nice spiritualized intelligence. Az a személy, akinek nagyon jó lelki intelligenciája van. He understands that everything in the material world is painful, fearful, and is miserable. Ő megérti, hogy az anyagi világban minden fájdalmas és aggodalommal teli. So you have to understand the things with which you are dealing, that they will change constantly. Don't be attached to them. Ezért meg kell értenünk, hogy azok a dolgok, amikkel kapcsolatban vagyunk, állandóan változnak, és nem szabad ragaszkodnunk hozzájuk. And now finally, of course, Srimad Bhagavatam is describing the main reason of fear in the material world. És a Srimad Bhagavatam elmondja, hogy mi a fő oka a félelemnek ebben az anyagi világban. Bhayam dvitya niveshata syad ishadapitasya viparyayo smritihi. This is a very important verse from 11th canto of Srimad Bhagavatam. Ez egy nagyon fontos vers a 11. énekéből a Srimad Bhagavatamnak. And the verse is saying that fear arises when a living entity misidentifies himself with the material body. És azt mondja ez a vers, hogy a félelem az abból származik, amikor nem megfelelően azonosítja, ezzel a testtel azonosítja magát az élőlény. And this is the result of absorbing yourself in the material energy. És ez annak az eredménye, hogy az anyagi energiában merítjük el magunkat. And sometimes as devotees we are thinking that maybe as a devotee we are not so absorbed in the material energy, but still I have some fears. És néha a bakták azt gondolják, hogy ők nincsenek annyira elmerülve az anyagi energiában, mégis vannak félelmeik. Is it okay for devotees to have fears or not okay? Megfelelő dolog, hogyha a baktáknak vannak félelmei, vagy nem megfelelő? Definitely devotees also have fears. Természetesen a baktáknak is vannak félelmei. But if for a materialist his fears are created by the attachment to those 8 things that we discussed previously, de a materialisták számára a félelmet az okozza, hogy ragaszkodnak ahhoz az előbb említett 8 dologhoz. then the biggest source of fear for a devotee is dvitya nibeshata syat, to become absorbed in something else than the Supreme Lord. De a bakták számára a legnagyobb félelmet az okozza, hogy valami másban merülnek el, és nem a legfelsőbb úrban. The greatest fear for a devotee is ishapetasya, which means to become turned away from the Lord. A bakták számára a legnagyobb félelmet az jelenti, hogyha elfordulnak az Úrtól. Asmriti, to forget the Supreme Lord. Hogyha elfelejtkeznek a legfelsőbb Úrról. And also as a devotees we are fearful when we have a weak sadhana. És a bakták számára az is egy félelemmel teli helyzet, hogyha gyenge a szadanájuk. A devotee is fearful when he is not able, or there is he is fearful to maintain his vows that he took during the initiation.
És a bakta attól is fél, hogy nem fogja tudni fenntartani a fogadalmait, amiket az avatás során megtett. As devotees know, recently His Holiness Kadambakanna Maharaj, he left his body. Nemrég őszentsége Kadambakanna Maharaj elhagyta a testét. I was amazed about this story that Jayadvaita Maharaja was telling about the last days before the departure. És Jayadvaita Maharaj mesélt egy nagyon elképesztő történetet, ami az utolsó pár napjában történt Kadambakanna Maharajnak. When Kadambakanna Maharaj was really weak, and he even did not have energy to keep his beads and to chant his rounds on his beads. Maharaj már nagyon gyenge volt, és már arra sem volt energiája, hogy fogja a dzsapáját és dzsapázzon rajta. Then Jayadvaita Maharaj decided that I'll tell him that it's okay for him not to chant his 16 rounds, not to make him to struggle and to feel this pain. És akkor mondta Jayadvaita Maharaj, hogy mondani akartam neki, hogy rendben van, hogyha nem csapázza le a köreit, mert láttam, hogy mekkora fájdalmat, meg küzdelmet okoz neki. And Kadambakanna Maharaj immediately he could felt what his spiritual master wants to say him. És Kadambakanna Maharaj pedig érezte, hogy mit akar neki mondani a lelkitanítómesternek. And in a very weak state he said, please Maharaj, don't do that. És nagyon gyenge volt, de mondta neki, hogy kérlek Maharaj, ne tedd ezt velem. Please don't give me that instruction. Kérlek, ne add nekem ezt az instrukciót. I have to chant my 16 rounds. Le kell csapáznom a 16 körömet. And Jayadvaita Maharaj started to cry, when he saw this determination of his disciple. És Jayadvaita Maharaj pedig elkezdett sírni, amikor látta, hogy mennyire eltökélt a tanítványa. So this for a sincere disciple, this is a source of his fear, not to follow the vows that you took during the initiation. És egy őszinte tanítvány számára ez egy nagy félelem, hogy nem tudja majd követni azokat a fogadalmakat, amiket megtett az avatáskor. Now, another source of fear for a sincere devotee is inability to overcome our anarthas, impurities in the heart. És egy őszinte bakta számára az is félelmet okoz, hogy nem fogja majd tudni legyőzni az anartákat a szívében. For a Kanishta Adhikari this is not a problem because he doesn't have anarthas, he is a pure devotee. Egy kanista bakta számára ez nem egy probléma, mert ő egy tiszta bakta, neki nincsenek anarták Everybody a szívében. else has anarthas, but I don't Mindenki have másnak vannak anartái, neki nincsenek anartái. I have to correct them, otherwise they will not make it come back to God. És hogy neki kell kijavítani a másokat azért, hogy mások visszamehessenek Istenhez. But after 30 years you start to realize, it seems to be I have some anarthas, És akkor körülbelül 30 év után kezdünk rájönni, hogy igenis vannak anartáink. There is still some lust, some anger, some anxieties, some envy in my heart. Van még kéj, dű, aggodalom, irigység a szívemben. And beside these gross anarthas, there are some more subtle anarthas also in our heart. És vannak ezek a durva anarták, de vannak ennél finomabb anarták is a szívben. Inability to cooperate with other devotees. Például nem vagyunk képesek arra, hogy együttműködjünk más baktákkal. The tendency to criticize. Ez a tendencia, hogy kritizáljunk. Negativity. Negativitás. Been there, done that. I also danced like that when I was young, but Én már jártam ott, én már csináltam ezt, én is táncoltam így, amikor fiatal voltam. uncertainty. A bizonytalanság. My God, this is a tough one, uncertainty. Ez egy nagyon kemény dolog, ez a bizonytalanság. Will I make it? Will I not make it? El fogok jutni oda, vagy nem fogok eljutni oda, sikerülni fog, vagy nem. These great responsibilities, how it will be possible. Vannak ezek a nagy felelősségek, és hogyan leszek képes erre. But today's verse and today's purport especially is giving us a hope. De a mai vers és a mai magyarázat különösképpen reményt ad nekünk. Lord Nṛsimha Deva places his lotus hand upon his devotee's head. Az Úr Nṛsimha Deva a lótusz kezét a baktájának a fejére helyezi. And his hand is always ready to create fearlessness in his sincere devotee.
És a keze nagyon mindig félelem nélküliséget okoz az őszinte baktájában, kezének az érintése. Srila Rupa Goswami describes these 9 steps from Shraddha to Prema. Devotees know usually. Srila Rupa Goswami leírja ezt a 9 szintet a Shraddától a Prémáig, amit ismernek a bakták. Adau Shraddha tato sadhu sangat ha bhajana kriya nartha nivritti syat and so on. Devotees know this verse usually. A bakták tudják ezt a verset. Among these 9, especially for those of us who are born in Kali Yuga, the stage of anartha nivritti is the most tough one. Számunkra, akik a Kali Jugában születtünk, az anartha nivrittinek a szintje a legnehezebb. 80% of devotees, they get stuck on this stage usually. A baktáknak a 80%-a megragad ezen a szinten. It's okay, Shraddha, some little phase, we have it. It's nice to associate with devotees. Bhajana kriya, usually it's okay to do some service. Rendben van a Shraddha, van egy kis hitünk, utána tudunk társulni a baktákkal, utána rendben van, hogy végzünk egy kis szolgálatot. The first week after initiation, we are blissful, everything is fine. Avatás után egy héttel boldogok vagyunk, és minden annyira jó. We have to chant only 16 rounds. Csak 16 kört kell dzsapázni. Only 16 rounds. Csak 16-ot. And we are thinking only 16 rounds for some time. Csak 16-ot egy darabig. But then year after year, we have to chant only 16 rounds. De utána még évek múlva is csak 16 kört kell dzsapázni. So anyway, in one of his lectures during the Nṛsimha Caturdaśī class, Az egyik Nṛsimha Caturdaśī leckén Pujapad Srila Shivaram Maharaj, he made a very nice statement. Őszentséges Srila Shivaram Maharaj egy nagyon szép kijelentést tett. And it's also a very interesting statement. És egy nagyon érdekes kijelentést. He said that Lord Nṛsimha Dev is actually the deity for exactly that stage of anartha nivritti. Azt mondta, hogy az Úr Nṛsimha Dev a murtia ennek az anartha nivritti szintnek. He is taking responsibility and he is protecting his devotees to pass during this most difficult stage of anartha nivritti. Ő vesz felelősséget a baktákra, és arra, hogy a bakták keresztül jussanak ezen a nagyon nehéz anartha nivrittin. Shri Radhe Shyam Sundar ki jai. And he is guiding, he is protecting, and he conducts us via anartha nivritti stage to the stage of asakti, to the stage of attachment to Shri Radha Shyam Sundara. És ő vezeti, és ő védelmezi a baktákat, hogy eljussanak a következő szintre, ami a ragaszkodásoktól mentes asakti szint. There is a very nice poem written by Srila Bhaktivinoda Thakur in his Shinavadvipa Bhavatarangi. Bhaktivinoda Thakur Shinavadvipa Bhavatarangiában van egy nagyon szép vers. And he describes 5 beautiful prayers addressed to Lord Nṛsimha Dev. És ott 5 nagyon szép verset mond az Úr Nṛsimha Devnek. Please bear with me, we'll try to read them, but they are very important. Próbáljuk őket elolvasni, ezek nagyon fontosak. He's saying, Kandiya Nṛsimha Pade Magibo Kakhana Nirapade Navadvipe Jugala Bhajana. Weeping, I will beg at the lotus feet of Lord Nṛsimha Deva for the benediction of worshipping Radha and Krishna in Navadvip. Sírva könyörgök az Úr Nṛsimha Dev lótuszlábainál, hogy imádhassam Ráda Krishnát Navadvipban. Edushta hridaya kama adiripuchaya kutinati pratishtasa satya sadaraya. Within my sinful heart, the 6 enemies headed by lust perpetually reside. A bűnös szívemben a 6 ellenség lakozik, akiket a kéj vezet. Along with duplicity and the desire for fame. És ott van benne a kétszínűség és a hírnévre való vágy is. Desire for fame, according to Bhaktisiddhanta Saraswati, it will be the last anartha that will overcome in this material world. Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj azt mondja, hogy a hírnévre való vágy az az utolsó anartha, amit legyőzünk ebben az anyagi világban. I'm a famous saint, I'm a famous guru, I'm a famous devotee. Én egy híres szent vagyok, egy híres guru, egy híres bakta. And Bhaktivinoda Thakur is saying, at the lotus feet of Lord Nṛsimha Dev, I hope he will mercifully purify my heart and give me the desire to serve Shri Radha and Krishna.
És Bhaktivinod azt mondja, hogy remélem, hogy az Úr Nṛsimha Dév lótuszlábaival megtisztítja majd a szívemet, és vágyni fogom majd rád a Krishna szolgálatára. Now, a rhetorical question. Van egy retorikai kérdés. How many times a day a demon is bothering us? Van egy költői kérdés, hogy hányszor You know, in démon. Vedic iconography, they are describing the demons very graphically. Long ears, this long teeth, and a monster, you know. Hogy a védikus írásokban ilyen nagyon részletesen le vannak írva ezek a démonok, hogy hosszú füleik vannak, és hosszú fogaik, és hogy ezek hányszor, az a költői kérdés, hogy ezek hányszor okoznak nekünk problémát. Srila Prabhupada very respectfully addressed Hiranyakashipu as Shriman Hiranyakashipu. És Srila Prabhupada ilyen nagyon tisztelettudóan szólította Shriman Hiranyakashipunak Hiranyakashiput. Shriman is coming from Shri, which means beautiful or spiritual. A Shriman az a Shri szóból ered, ami azt jelenti, hogy lelki vagy szép. But anyway, definitely we are not bothered by this kind of demons, you know, who are looking like monsters, like in the case of Prahlad Maharaj. De minket nem ezek a fajta démonok zavarnak, akik úgy néznek ki, mint ilyen szörnyetegek, mint ami Prahlad Maharaj esetében is volt. But how many times a day we are bothered by our lower nature? De az alacsonyabb rendű természetünk az hányszor Our zavar minket egy nap nature, során. Ez a rossz természetünk. which is composed of lust, of anger, of envy. A kéj, a dű, az irítség, ezek mennyiszer zavarnak minket. And this verse is saying, today verse is saying that Krita Abhyam means that Lord Nṛsimha Deva is causing fearless in his devotee's heart. De ez a mai vers az azt mondja, hogy az Úr Nṛsimha Dév félelem nélküliséget hoz a baktája szívébe. Don't worry, I'll guide you, I'll help you, I'll purify your heart. Ne aggódj, én vezetni foglak, én vigyázok rád, és megtisztítom a szívedet. Bahir Nisingo, Hridaya Nisingo. I'm outside and I'm inside of your heart. Be fearless. Én kívül is ott vagyok veled, és a szívedben is ott vagyok veled, úgyhogy nem kell félned semmitől. So, Lord Nṛsimha Deva is helping a devotee to deal with his Narantaka, which means dark side, dark nature, demonic nature. Az Úr Nṛsimha Dév segít a baktáknak ezzel a narantakával, ezzel a természetüknek a rossz oldalával megbirkózni. And he is helping us to develop what's called Devantaka. Devantaka means our divine nature, our spiritual nature. És segít, hogy megnyilvánuljon nekünk ez a Devantaka, az isteni természetünk. And as I said, this period of Anartha Nivriti is the most stressful one, the most difficult one. És ez a periódus, ez az Anartha Nivriti, ez a legnagyobb, ez a legstresszesebb és a legnehezebb időszak. In Shri Harinam Chintamani, Bhaktivinoda Thakur is calling it Sandhikala, which means a transitory period. Shri Harinam Chintamaniban ezt egy ilyen átmeneti periódusként írják le. Is a transit from our demonic nature to our devotional nature. And this is the most difficult period in our spiritual life. Ez a démonikus természetünktől vezet az isteni természetünkig, és ez az átmenet, ez egy nagyon nehéz átmenet. And this Devantaka, or these divine qualities, of course, they are personified by Shri Prahlad Maharaj. És ezeket a Devantakákat, ezt az isteni természetet, ezt Shri Prahlad Maharaj is leírja. There are different descriptions about Prahlad Maharaj, that he is the personification of Bhakti Lata. Mert ő a megtestesítője ezeknek is, máshol azt is mondják, hogy a Bhakti Latának a He is the megtestesítője. personification of a Sadhaka. Ő egy megfelelő szadakának a megtestesítője. He is the personification of the quality of a Sadhu Vaishnava. Ő a Sadhu Vaishnavák tulajdonságainak a megtestesítője. Sadhnati sadhyeta iti sadhu. Who is a sadhu? A sadhu is one who is practicing sadhana and who is inspiring others to practice sadhana. Ki egy szádu, aki gyakorolja a szadanát, és aki másokat is arra inspirál, hogy gyakorolják a szádanát. Bhaktisiddhanta Saraswati translated the word sadhu as one who cuts. Bhaktisiddhanta Maharaj úgy írta le, hogy egy szádu az az, aki elvág. And usually we like this definition. És mi szeretjük ezt a definíciót. When we are chastising somebody. Amikor elkezdünk szidni másokat. I'm doing my dharma of a sadhu, I'm cutting.
Ezért, mert én ugye a szádunak a dharmáját csinálom, That's azzal, very hogy elvágom interesting. a ragaszkodásait. The word sadhu also means gentle. De a szádu szó az azt is jelenti, hogy gyengéd. And usually we forget about that. De általában erről el szoktunk feledkezni. And the Srila Prabhupada defined his disciples. He said, my disciples, they're perfect gentle ladies and gentlemen. És Srila Prabhupada úgy írta le a tanítványait, hogy ők tökéletes úri emberek és úri hölgyek. And it's very interesting, in the seventh canto of Srimad Bhagavatam, Prahlad Maharaj is described exactly in that light. És Prahlad Maharajot szintén így írják le a Srimad Bhagavatam 7. énekében. He was a sadhu, he was gentle. Ő egy szádu volt, ő nagyon ilyen gyengéd volt. He was very respectable to the elderly persons. Nagyon tisztelettudó volt az idősekkel szemben. He was very kind to the poor persons, and he acted like a father. Nagyon kedves volt az alacsonyabb rendűekkel is, ilyen apaként viselkedett velük. To his equals, he was attached like a sympathetic brother. Akikkel egyelő szinten állt, úgy viszonyult hozzájuk, mint egy testvér. And he considered his teachers, spiritual masters, and older God brothers to be as good as the Supreme Personality of Godhead. És a tanítóit, az idősebb Isten testvéreit és a guruit úgy kezelte, minthogyha maga az Istenség legfelsőbb személyisége lennének. We know when we are envious, we cannot deal with these three type of persons in our life. És mi tudjuk, hogy amikor nekünk ott az irigység a szívben, akkor nem tudunk megfelelően viszonyulni ehhez a We become rebellious towards seniors. Három kategóriához az életünkben. Elkezdünk lázadni a feljebb valóinkkal szemben. Never mind who exactly occupies this position. Just because he is superior, he is not good. Teljesen mindegy, hogy ki áll fölöttünk, csak azért, mert fölöttem áll, ezért ő nem jó. We are envious towards equals. És irigyek vagyunk a velünk egy szinten állókra. And usually we try to describe them our glories. És általában a saját dicsőségünkről How próbáljuk many books we felvilágosítani distributed őket. recently, how many devotees we made, how many temples we opened. Arról, hogy mennyi baktát csináltunk, mennyi könyvet osztottunk ki, és hány Or templomot how many tears I nyitottunk. am shedding during my japa time. Vagy pedig, hogy mennyi könycsepet hullatunk japa időben. 108 tears was today. A mai eredménye 108 könycsepp volt. So, Bhaktivinoda Thakur is praying that, O Nṛsimha Dev, let me become a sadhu, let me become a real devotee. És a Bhaktivinoda Gentle Thakur devotee. imádkozik, hogy hagyd legyen belőlem egy igazi bakta, egy igazi szádu. And in these 5 prayers in the Navadvip Bhavataranga, he is saying, És ebben az 5 imában, a Navadvip Bhavatarangában azt mondja, even though Lord Nṛsimha Dev is terrifying toward the sinful souls, annak ellenére, hogy az Úr Nṛsimha Dev nagyon félelemmel tölti el a bűnösöket, he offers great auspiciousness unto devotees of Krishna. Krishna baktáira mindig nagy kedvezőséget hoz. When will he be pleased to speak words of compassion upon me? Mikor lesz annyira elégedett, hogy kegyes szavakat szóljon hozzám? A worthless fool, and thereby make me fearless. Én egy haszontalan ostoba vagyok, és a szavaival félelem nélkülivé tenne engem. So what exactly Lord Nṛsimha Dev is telling to his devotee? Tehát mi az a dolog, amit itt mond az Úr Nṛsimha Dev a baktájának? And Bhaktivinoda Thakur is describing here. Itt Bhaktivinoda Thakur elmondja. Lord Nṛsimha will tell me, Az Úr Nṛsimha Dev azt mondaná nekem, vagy azt mondja majd nekem, dear child, sit down freely and live happily here in Sri Gauranga Dhamma. kedves gyermekem, ülj le itt Sri Gaurangadámban, és élj szabadon és boldogan. May you nicely worship the divine couple, and may you develop loving attachment to their holy names. Imádd az isteni párt, és fejlesz ki szerető odaadást a szent neveik iránt. By the mercy of my devotees, all obstacles are cast far away. A kegyemből, a baktáim útjából minden akadály el fog hárulni. It's very interesting, again, the second time I'm seeing this, that the Lord is saying that His mercy is given via His devotees. Is given? His mercy is given
via the medium of his devotees. Hogy ezt már a második helyen látom, hogy az Úr azt mondja, hogy a kegyét ezt a baktáin keresztül adja. Somewhere I read that the devotees, they're like the bed of a river through which the mercy of Srimati Radharani is flowing down to the community of other devotees. A bakták olyanok, mint egy folyó, akiken keresztül Srimati Radharaninak a kegye eljut más baktákhoz. And here the same idea is described, that devotees, you'll get my mercy through my devotees. És itt is ugyanez van leírva, hogy az én kegyemet más baktákon keresztül fogod megkapni. And then he's ending this prayer saying that with a purified heart, just perform the worship of Radha and Krishna, for such worship overflows with sweet nectar. És azzal fejezi be az imát, hogy csak végezd az isteni párnak a szolgálatát, azért, mert ez édes nektárral van átítatva. I remember some 15 years back, Körülbelül 15 évvel ezelőtt Srila Indradyumna Maharaj visited New Vrajadam. Srila Indradyumna Maharaj jött el új Vrajadamba, And Srila Shivaram Maharaj said, come with me, I want to discuss something with Srila Indradyumna Maharaj. és Srila Shivaram Maharaj pedig mondta, hogy szeretne vele beszélni. And they had a very nice discussion about how worship of Nṛsimha Dev is related to the worship of Radha Krishna. És egy nagyon szép beszélgetésük volt arról, hogy az Úr Nṛsimha Dev imádata hogyan kapcsolódik Radha Krishna imádatához. And I remember how Srila Shivaram Maharaj told to Indradyumna Maharaj that some devotees have a doubt why you are attached so much to worship this Nṛsimha Murti, which is a Vaikuntha Murti. És mondta Srila Shivaram Maharaj Indradyumna Maharajnak, hogy néhány baktának ez így ilyen problémát okoz, amikor látják, hogy miért imádod ennyire az Úr Nṛsimha Devet, aki egy Vaikuntha Murti. And it was a long discussion, but at some point, És ez egy nagyon hosszú beszélgetés volt, és volt egy pont, Srila Indradyumna Maharaj smiled, ahol Srila Indradyumna Maharaj elmosolyodott, and he said, they just don't understand és azt mondta, hogy ők csak nem értik, that Lord Nṛsimha Dev is keeping the key mert az Úr Nṛsimha Dev az, aki adja majd a kulcsot for Radha Krishna Prema. a Radha Krishna prémához. So we worship Lord Nṛsimha Dev in this state of mind, that Lord Nṛsimha Dev will qualify us to surrender completely and to worship and to serve Shri Radha Shyama Sundara. Ezért, mert mi azért imádjuk az Úr Nṛsimha Devet, hogy ő megtisztítsa a szívünket, hogy alkalmassá váljunk arra, hogy Shri Radha Shyama Sundarat szolgáljuk majd. Technically, yes, Lord Nṛsimha Deva is a Vaikuntha Murti. Igen, technikai szempontból az Úr Nṛsimha Dev egy Vaikuntha Murti. But our worship of Lord Nṛsimha Dev, our worship of Lord Shiva also, De a mi imádatunk, hogy imádjuk az Úr Nṛsimha Devet, vagy akár az Úr Shivát, Vrindavana Vanipate Jaya Soma Soma Maule Sanaka Sanatana Sanandana Naradedya Gopishvara Vraja Vilasi Yugangri Padme Prema Prayacha Nirupadi Namo Namaste. Prema Prayacha, Lord Shiva is also, he's giving us the access to Shivrindavan Dham and to Prema. Prema Prayacha az azt jelenti, hogy az Úr Shiva adja nekünk a belépés, hogy ő engedélyezi, hogy belépjünk a prémába, a Vrindavandamba. So, Sudarshana Mahajvala Kotisurya Mahaprabha, all the deities that we receive in our Shri Guru Parampara, they're meant to direct us towards the lotus feet of Shri Radha Shyama Sundara. Az összes murti, akit a Guru Paramparán keresztül imádunk, nekik mindaz a funkciójuk, hogy eljutassanak minket Radha Krishnához. And on the preliminary stages, of course, we are worshipping Sudarshan Dev, or we are worshipping Lord Nṛsimha Dev to protect us, first of all, from our lower nature. És a kezdeti szinteken azért imádjuk az Úr Nṛsimha Devet és Sudarshan Devet, hogy védjenek meg minket az alacsonyabb rendű természetünktől. We are asking their blessings to become fearless. Azért kérjük az áldásaikat, hogy félelem nélkülivé válhassunk. But at later stages we understand that by their grace we will attain the shelter of Shri Radha Shyama Sundara. De a fejlettebb szinteken pedig meg fogjuk érteni, hogy azért imádjuk őket, hogy ők jutassanak el minket Radha Krishna menedékébe. And I'll end this class with a little story És egy kicsi történettel fogjuk about being befejezni. fearless. Arról, hogy mit jelent félelem nélkülinek lenni. Pujapad Srila Shivaram Maharaj often is saying that a preacher means fearless.
Srila Shivaram Maharaj gyakran mondja, hogy a prédikátor az félelem nélkülit jelent. And here in the purport, Srila Prabhupada is saying, És itt a magyarázatban Srila Prabhupada azt mondja, wherever we go, bárhová megyünk, we must always think about Lord Nṛsimhadev. akkor mindig az Úr Nṛsimhadevre kell gondolnunk. Wherever we go means wherever we are going to preach. És ez a bárhová megyünk, ez azt jelenti, hogy bárhová megyünk prédikálni. There are some really tough countries to preach. Vannak nagyon kemény országok, ahol nagyon nehéz prédikálni. Like Nṛsimha Krishna Prabhu, he's preaching in Turkey. It's really a tough country to preach. Például Nṛsimha Krishna Prabhu Törökországban prédikál, ami egy nagyon kemény ország. Nṛsimha Krishna, therefore. Ezért hívják úgy, hogy Nṛsimha Krishna. Because he have to remember Lord Nṛsimha, who is making him fearless. Azért, mert neki emlékezni kell az Úr Nṛsimhadevre, aki félelem nélkülivé teszi őt. And Prabhupada is saying, then there will be no question of fear. És akkor Prabhupada azt mondja, hogy akkor nem lesz szó a félelemről. You'll always be abhaya, fearless. Mindig félelem nélküliek, abhaják leszünk. When Srila Prabhupada was writing his purports to the Gajendra story in Srimad Bhagavatam, Amikor Srila Prabhupada írta a magyarázatokat a Gajendra történethez a Srimad Bhagavatamban, exactly at that time one of his leading disciples, Madhudvisha Maharaj, he fell down. Akkor történt, hogy az egyik vezető tanítványa, Madhudvisha Maharaj leesett. Madhudvisha Maharaj was a very, very powerful preacher. Ő egy nagyon hatalmas potenciállal bíró prédikátor volt. And when Prabhupada got to know, he felt stress and anxiety for his disciple. És amikor Prabhupada megtudta, hogy mi történt, akkor nagyon aggódott a tanítványa miatt. And as a consequence of this news, Prabhupada wrote a very, very long purport in this story. És ennek eredményeképpen írt egy nagyon hosszú magyarázatot ehhez a kefteléshez. Never mind, you are a grihasta, you are a sannyasi, even if you fell down, no problem. Just go on with your devotional service. Nem probléma, akár grihasta vagy akár sannyasi, akkor is, hogyha leestél, akkor is csak végezd az Úrnak az odaadó szolgálatát. Anyway, Madhudvisha Maharaj, he was very, very depressed as a result of his fell down. De Madhudvisha Maharaj nagyon depressziós lett annak eredményeképp, hogy leesett. He got married. Megházasodott. And he did not see Srila Prabhupada for a few years. És pár évig nem is találkozott egyáltalán Srila Prabhupaddal. And then finally, when Srila Prabhupada already was sick, not so long before leaving his body, leaving this material world, Madhudvisha Maharaj decided that he has to go and visit Srila Prabhupada. És amikor Srila Prabhupada már készült elhagyni a testét, és már nagyon beteg volt, akkor Madhudvisha Maharaj úgy döntött, hogy el kell mennie meglátogatni Srila Prabhupadot. And he flew to Calcutta. Elrepült Kalkuttába. And the first thing he has done in Calcutta, he shaved his head. És Kalkuttában leborotvált a fejét, ez volt az első, amit csinált. And since he had some long hairs, then his shika became a very, very big shika. És mivel hosszú volt a haja, ezért nagyon hosszú lett a szikája. And when he entered in Prabhupada's room in Vrindavan, és amikor belépett Prabhupadnak a szobájába, Vrindavanba, Srila Prabhupada was very weak. It was hard for him to talk. Srila Prabhupada már nagyon gyenge volt, és nehéz volt neki beszélni. But Prabhupada was very happy to see Madhudvisha. De Prabhupada nagyon boldog volt, hogy látta Madhudvishát. And Madhudvisha could feel immediately all of his fears, anxieties, everything went away because he immediately felt that Srila Prabhupada is really happy to see him. És Madhudvish egyből megszabadult az összes aggodalmától és félelmétől, mert látta, hogy Srila Prabhupada mennyire örül, hogy látja őt. He was afraid that Srila Prabhupada will chastise him, that why you broke your sannyasa vows and things like that. But when he saw Srila Prabhupada, everything, he became peaceful. Ő nagyon aggódott, hogy Prabhupada majd le fogja szidni amiatt, hogy megtörte a szannyász fogadalmat, de amikor látta, hogy Prabhupada örül neki, akkor így nagyon megnyugodott. And the first thing Srila Prabhupada said, what a nice shika you have. És az első dolog, amit mondott neki Srila Prabhupada, hogy milyen szép szikád van. And then Prabhupada asked, where is your wife? És akkor Prabhupada kérdezte, hogy hol van a feleséged. He expected to be chastised. És azt várta, hogy Prabhupada majd le fogja szidni. Prabhupada asked, where is your wife? Prabhupada megkérdezte, hogy hol van a feleséged. I have a gift for her.
Van egy ajándékom számára. Madhudvisha almost started to cry when he felt this kindness from Srila Prabhupada. És Madhudvish pedig majdnem elkezdett sírni, amikor ezt a kedvességet tapasztalta Srila Prabhupádtól. And then Prabhupada said, I heard you have a son. Prabhupád mondta neki, hogy hallottam, hogy született egy fiad. And Madhudvisha said, yes, I have a son. És Madhudvish mondta, hogy igen, van egy fiam. And Prabhupada asked, what is his name? És akkor kérdezte tőle Prabhupád, hogy mi a neve. And Madhudvisha said, his name is Abhaya. És akkor Madhudvish mondta, hogy úgy hívják, hogy Abhaya. And Prabhupada smiled. Prabhupád mosolygott. And he said, yes, this is a very good name for a devotee. És akkor mondta neki, hogy igen, ez egy nagyon jó név egy baktának. So it's actually one of the very, very important quality of a devotee, Abhaya, fearless. Ez egy nagyon fontos tulajdonsága egy baktának, ez a félelem nélküliség. And this fearlessness is coming by Goptrite Varana, one of the 6 items of surrender to the Lord, which means to accept the Lord as our guidance, our guide and our sustainer, and to let Him deal with all of these things that we need or things that will go proper and properly, the Lord will take care about it. És ez a félelem nélküliség a meghódolásnak a 6 fajtájából származik, ugye, amiből az az első, hogy elfogadjuk, hogy az Úr a mi fenntartónk, és hogy ő az, aki mindent elrendez majd nekünk, és csak olyan dolgok fognak történni, amiket ő jóvá hagy. And from our side we just have to serve the Lord, to serve His devotees, and everything will be proper, everything will be auspicious. Úgyhogy a mi szempontunkból csak azzal kell foglalkoznunk, hogy szolgáljuk az Urat, és szolgáljuk az ő baktáit, és akkor minden megfelelő és kedvező lesz. So dear devotees, thank you very much for your kind attention. Kedves bakták, nagyon köszönöm a kedves figyelmeteket. And if we have 5 more minutes, if somebody have a question, then I'll try to answer it. And van még 5 percünk, ha esetleg van valakinek kérdése, akkor próbálok válaszolni. Yes, Prabhu in the back. Prabhu ott hátul. Maharaj is saying that when we are dealing with our anarthas, it's like being in a cloud. Yeah. And even if we are 5 meters away from the end of the cloud or 500 meters, we still see the same thing. Mm-hmm. So the first question is that how do we know that if we are 5 meters or 500 meters away, where is the end? How do we know? For that, we have to be very attentive when we are studying all those chapters in Bhagavad Gita where Krishna is giving those long list of different qualities. Ahhoz, hogy tudjuk, hogy hol járunk, ahhoz nagyon figyelmesen kell tanulmányozni azokat a fejezeteket a Bhagavad Gitában, ahol Krishna a tulajdonságokról beszél. Adveshta sarva bhutana maitri karuna evacha nirmama nirahankara samma dukkha sukhakshami santushta satatam yogi yatatmadrida nishchaya mayarpita manobuddhir yamad bhakta same priyaha. Krishna is saying, my devotee, he is dear to me. Why? Krishna mondja, hogy a bakta kedves nekem azért, mert Adveshta sarva bhutanam, he is not envious towards anybody. Mert nem irigy senkire. Maitri, he is friendly to everybody. He is a good well-wisher of everybody. Barátságos mindenkivel, és mindenkinek a jó akarója. Karuna evacha, he is always full of compassion and kindness. Mert mindig kedvességgel és könyörülettel van teli. Nirmama nirahankara, he doesn't consider things to be his property. Nem tekint semmire úgy, hogy ez az ő tulajdona lenne. Sama dukkha kshama kshami means that he is the same when things are happy or things are stressful. He is maintaining his
ability to face the stress. I mean, he's peaceful. Mindig kiegyensúlyozott és békés, akár boldog, akár ilyen stresszel teli helyzetben van. So this kind of long list of qualities, they're not by accident described in Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam and other shastras. És ott van egy nagyon hosszú lista, és ezeket a tulajdonságokat nem véletlenül írja le a Srimad Bhagavatam, vagy pedig a Bhagavad Gita. This is a roadmap for us in that cloudy state, still to have some marks according to which we understand the direction in which we have to go. Mert ez egy ilyen térképül szolgál nekünk, amikor ebben a felhőkkel teli helyzetben vagyunk, hogy milyen irányba kell mennünk. And by the degree that we are developing these qualities, we understand that yes, we are progressing, we are evolving, and we are going through this anartha nivriti stage. És ahogy kifejlődnek bennünk ezek a tulajdonságunk, minél jobban kifejlődnek, annál jobban érthetjük, hogy igen, fejlődünk és megyünk keresztül ezen a szinten. From one side, Srila Prabhupada is saying that things will go automatically in devotional service. Kívülről azt mondja Srila Prabhupada, hogy minden magától történni fog az odaadó szolgálatban. Vasudeva Bhagavati Bhakti Yoga Prayojitaha, just by devotional service will develop everything that is needed. Azt mondja Prabhupada, hogy csak az odaadó szolgálat végzése által minden tulajdonság ki fog bennünk fejlődni, amire szükség van. From another side is a hard work that we have to do on ourselves. De a mi szempontunkból ez még mindig egy nagyon komoly munka, amit saját magunkon kell végezni. And sometimes it's a little bit frustrating. És néha ez egy ilyen frusztrálóvá tud válni. Because the spiritual master often is compared to a doctor. És néha a lelktanítómestert orvoshoz hasonlítják. And we have this feeling that the spiritual master will cut, will clean, will sew it, stitch it, and everything will be fine. És hogy mi azt gondoljuk, hogy a lelktanítómester majd felvágja, kitisztítja, és utána majd összevarja. But the tricky thing is that the spiritual master will be nearby. De az a trükkös dolog ebben az egészben, hogy a lelktanítómester ott lesz a közelben. And he'll say, so now, my dear, go ahead. You'll have to cut, you'll have to clean, and it's your duty. És azt fogja mondani, hogy kedves bakta, ez a te feladatod, hogy felvágd és kitisztítsd, és ezzel neked kell foglalkozni. I'll be nearby, I'll guide you, I'll support you, but it's your duty. Én itt leszek a közelben, és vezetlek, de ez a te felelősséged, a te kötelességed. Because sometimes we are thinking that just by this mystical initiation, everything will happen automatically. Mert mi azt gondoljuk, hogy ezáltal a misztikus avatás folyamata által majd minden automatikusan meg fog történni. I remember how our devotees in Bucharest, they were discussing on the second day after initiation. És emlékszem, hogy beszéltek erről a bukaresti bakták az avatásukat követő másnap. Did you felt anything? Kérdezték egymást, hogy éreztél valamit? Yeah, it was great. Yeah. Igen, nagyszerű volt. Not so easy. Ez nem ilyen könnyű. Not automatic. Not by throwing that banana exactly in the fire pit. Nem csak annyi, hogy beledobjuk azt a banánt oda a tűzbe. No, that's just the beginning. That's just official part. Ez csak a kezdet, ez csak úgy, ahogy kezdődik az egész, az a hivatalos része a dolognak. But then daily. De utána minden nap. Sadadambam hitva kururatima purvamatitaram. Daily. Get rid of your damba, of your pride. Get rid of your envy. Get rid of all these lower tendencies. And cultivate your devantaka tendency or your devotional qualities. És minden nap meg kell szabadulni ezektől az alantas tulajdonságoktól, és minden nap kell fejleszteni az isteni tulajdonságokat. So everybody, we have some devotees feel that they are envious, some devotees are feeling that they are greedy, and when we detect these qualities, we have to work on them. Néhányan azt érezzük, hogy mi irigyek vagyunk, néhányan azt érezzük, hogy másomátákkal van gondunk, de akkor ezeket fel kell ismerni és dolgozni kell rajtuk. And we have to associate with those devotees who already overcome those qualities.
És olyan baktákkal kell társulnunk, akik már leküzdötték ezeket a rossz tulajdonságokat. We could speak much more, but unfortunately we are already over time. I'm sorry for that. Tudnánk erről még nagyon sokáig beszélni, de már így is túlhaladtunk az időn, úgyhogy elnézést. But just as a guideline for this very nice question, it's very Ez egy important nagyon jó és fontos kérdés volt. Those lists in the Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, they are really very helpful for us. És azok a tulajdonságok, amik le vannak írva a Srimad Bhagavatamban és a Bhagavad Gitában, ezek nagyon fontosak számunkra. A roadmap of qualities that we have to develop in order to become real, sincere devotees. Azért, mert ezek azok a tulajdonságok, amiket ki kell fejlesztenünk magunkba, hogy őszinte baktákká válhassunk. So, dear devotees, thank you so much again. Köszönöm újra, kedves bakták. And please pray for me that I'll be able to overcome this lower nature and develop someday to develop these qualities that are described. És kérlek, adjátok nekem is a kegyeteket, hogy felül tudjak kerekedni az alacsonyabb rendű természetemen, és ki tudjam én is fejleszteni magamban ezeket a magasabb rendű tulajdonságokat egy nap. Grantaraja Srimad Bhagavatam ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Shri Shri Radhe Shyam Sundar ki jai. Hare Krishna.